Felvertekkel foglalkozó minisorozatunk második részében a meleg úton készült felvertekkel foglalkoztunk. Múlt héten ugye egy karikát sütöttünk, és azt is elárultam, hogy lekvárral fogjuk összetölteni. Innen már nem olyan nagy a titok, hogy ma Zaher-tortát készítünk. A Zaher-torta Franz Zaher bécsi cukrászról kapta a nevét, akit a sztori szerint Metternich herceg bízott meg a sütemény kifejlesztésével. Halála után fia Eduard folytatta a munkát egy Demel nevű udvari szakáccsal. Ezután kisebb jogi vita keletkezett, hogy ki is készítheti az igazi Zaher-tortát, aminek az lett a vége, hogy peren kívül megegyeztek, és a mai napig is a Hotel Zaherben kapható az igazi recept szerint, Zaher feliratú csoki pecséttel a szeletek tetején. Sok helyen készítik úgy, hogy lapnak kikenve sütik meg a piskótát, majd ebből 5 vagy 6 lapot lekvárral összekennek, csokival áthúzzák és kész. Az eredeti Zaher-torta nem így készül, hanem egy karikát kell félbevágnunk, és ezt a lekvárral összetöltenünk. Ehhez először óvatosan a megszokott módon körbejelölöm a piskótát, mert a szemmérték még mindig nem a barátom, majd pedig a vonal mentén egyszerűen elvágom. És most következik a torta lelke, ugyanis, ha jól csináljuk a töltést, akkor garantáltan ízletes és szaftos lesz a Zaher-tortánk. Sokan annyival letudják, hogy egy picit megmelegítik a lekvárt, vagy még az se, összekenik vele a piskótákat és kész. Ezzel a megoldással csak az a probléma, hogy amit rákentünk lekvárt, azt a piskóta azonnal beszívja, ami akkor ugyan szaftosnak tűnik, de mire a tányérunkra ér, szépen ki is szárad. Ezzel szemben mi úgy készítjük, hogy jó forróra felmelegítjük a lekvárt, majd ezzel mind a két piskótalapot vékonyan megkenjük. Várunk egy pár percet, hogy ezt a piskóta beszívja, majd megismételjük ezt a kenést, és csak utána következik a tényleges töltés. Az alsó lapot újra megkenjük a felmelegített lekvárral, majd így ragasztjuk bele a lekváros részével lefelé a felső lapot. A torta tetejét is érdemes vékonyan megkenni, hogy a hűtőben ne tudjon kiszáradni. Ha a torta megdermett, akkor temperált étcsokival áthúzzuk. A temperálás különböző típusairól már készítettünk nektek egy elég velős adást, de a lényeget most is átfutjuk. Annyi a dolgunk, hogy a nagyjából 40 fokra felmelegített étcsokiból egy keveset kiveszünk egy tálcára, majd azt mozgatva lehűtjük, és visszatesszük a többi csokihoz. Ez ugye a táblázásos módszer, de talán ez a legegyszerűbb. Amikor ez megvan, akkor valamilyen rácsra helyezzük a megdermett tortát, előbb a közepét, majd pedig kifelé haladva az egész tortát leöntjük a csokival. Azért célszerű rácsot használni, mert így le tud csöpögni a felesleges csoki. Amikor már látjuk, hogy a csoki kezd meghúzni, ez úgy látszik, hogy kezd bemattulni a torta felületén, akkor óvatosan alávágunk és áthelyezzük egy alátétre vagy egy tálcára. Csoki pecsétet mi most nem fogunk készíteni, sok helyen úgy adják, hogy semmilyen díszítés nem kerül a torta tetejére. Én csak egy kevés tejszínhabot fogok mellé tenni, ami talán egy picit lágyít a Zaher-torta töménységén. Ugyan a recept 7 pecsétes titok, de ez már talán elég közel áll ahhoz, amit Bécsben kóstoltunk. Ha kedvet kaptatok a Zaher-torta elkészítéséhez, a videó alatti leírásban megtaláljátok a receptet. Ha követitek az előbb elmondott töltési módot, akkor garantáltan szaftos és ízletes tortát fogtok kapni. Ha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot, megköszönjük, ha fel is iratkoztok, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!